a mai órán átismételjük az ökológiai kapcsolatokról tanultakat. Felírom az előjeleket a táblára, és szeretném, ha valaki megválaszolna a kérdéseket. Az első előjel, ugye a pozitív kapcsolat. Ki tudná nekem megmondani, milyen kapcsolatot jelent ez az összefüggés? Ádám. Szimbiózis. Tökéletes, nagyon jó. Ezen az órán tehát összefoglaltuk az ökológiával kapcsolatban elhangzottakról, nagyon ügyesek voltatok. Úristen, mit történt, Babika? Képzeljétek, Ádám elnyerte a cserediák programot. Falusi élet, egy hét inkluzív ellátás. Как бătrâneața? Asta e baiul, că e bătrâneața pe noi. Băi, Doamne, auzi? Dar cine e acela acolo? Ce flăcău. Cine e acela? Nu e lui Mihai, e micul lui nepot. El o să cui și vie pe aici. Așa e cu gaci, dar cine? Dar po Dar venit, te rongioș. dar po venit Ce din supărat. oraș Bistoș. Ah, vai, așa, mare. Nu ne înțelegem noi la Nu aștia. știu, noi suntem babia mu. Dar Tare du-te mare și, babă. du-te și fă-ți mușcați. Bine, sănătate bună. Tu la doamne, dar iară cine ne zobolește aici? Cine e ăsta? Zapuștia este aceea de la Jula. Dar cine poate fi? Jó napot! Jó napot kívánok! Jó napot! Mi jár? Parasz Ádám. Jöttem magukhoz egy hétre all-inclusive ellátás. Jaj, persze. La noi? La noi. Da, pomai, da, frunc cu el. Köszönöm. Îi sărutăm cu mult drag. Hoztam az öcsém. Bine ai venit! Hoztam a kisöcsémet is. Persze, kisöcsi. csipókok, megyem vagyok. I just died on your arms tonight. Must have been something you said. I just died on your arms tonight. Hát tiszteltem, Tibor. Üdvözletem. Szia, Petya! Csokolom. Hajde! Hajde, pruncul meu! Na, örülünk, hogy jöttetek. Tudjátok, mi ez a táncpárbaj? Igen, tudjuk. Na, akkor most azt kéne csinálni. Kihívás elfogadva. Round one, fight. Faină, ați câștigat! Bună ziua! Ești! Am Mihai Miculus. Am venit din Jula. No, bine faci! Cserediák program. Cserediák. Jöttem megnézni a falut. Igen, és mi az a cserediák? Jöttem. Jöttem nézelődni. Da! Da. Na, bine faci atunci! Haide! Na, Na! Oh, da, cu bine faci!
Bényámú, hagyjad! Dudj el a kecske, dudj el a birka, ott van 2 utcával lejjebb. Menjen, nézd meg! Hát most... Hello! Ez az én munkám. Hello. Bună ziua! No, dopo mai vii? Da, ce e asta? Dopo ce? Capră. Capră? Da, avem lucru de făcut. No, hai la birka. La birka? Na bine, Da. verem. Hajdasz, un Deutsche. Hajdasz un tu. Hajdasz aici la mine. Eu de cât cu minges. Și fetele și oile. Úgy hallottam, hogy itt munka van számomra. Igen, de nem tudom, hogy ez mennyire neked való munka. Menj el oda Bás Gyurkához, és majd megmondja, hogy mi a feladatod. Oké. Bună ziua! Na, bună ziua, fica mea. Dar ce mai faci tu pe aici? Jöttem dolgozni. Aici lucrezi, aici la noi? Da. Dar ce lucru și-ți dau eu ție? Ce știu eu? Știi tu unde e oile? Nu le știi, dar și le adipi? Nu. Știi și le adipi? Știi tot. Tare bine atunci. Du-te coadă leac de mâncare, o leac de apă, mai înainte și le adipi bine, apoi îi dăm de mâncat. Bine a fi? Bine, bine. Matra și le duci acolo într-un loc tăche. Da, știu. Ai ce văd, dar n-a fi ușor. Dai botul. Haideți! Haideți! Africa mea, așa nu te ascultă. Aceea fușă de cine, nu merg după cine. Ce să fac? Pupă mai bine, oare? Haideți! Haideți! Așa, tapu. Tapu, fica mea, asta nu mărți așa de bine. Látlak, hogy csak... Care scraba ai fost? Tapu, putea mai face și mai bine. Nu-i bine că e învățat, dar bota dăm-o înapoi. Du-te aici, te-ai hirevel. Én fiatal. Nagyon úgy nézel ki, mint aki készen áll a munkára. Be kéne jönnöd segíteni. Az asszonynak meg nekem összeszedni a tojásokat. Hát ez természetes, bármi. Rendben. Kicsit kipróbálod magad. Nem. Rendben. Gyere. Na, gyere utána, fia, én elébb bele a szarba. Megyek ő. Na. Ahhoz mujerre? Hozzam új gyereket. Na, csajávó! Na, itt van a gyerek, de megy. Ki kéne találni neki valamit. Na, már megint? Na, jól van. Na, gyere, dolgozzál valamit. Indulok is. Na, fel kell szedni a tojásokat, amiket tojtatok, jutok melegben. Merre kerestek? Hát így össze-vissza. Bárhol lehet? Hát bárhol itt, ahol. Na, dutye. Megyek is. Megvan. Nagyon ügyes vagy. Ez nem volt túl nehéz. Van még bent egy gyerek. Jó, az első feladatot teljesítetted. Most vacsorára kéne szedned egy csirkét, el kéne kapnod. Hát tesó, én ilyeneket nem csinálok. Én vega vagyok. Jó, ne bóckodjunk. Itt vagy falu, meg kell csinálnod. Össze kell szedned. Most komoly? Kötelező. Megpróbálom, jó van. Csepünk. Ezt se tudja megcsinálni, nézd már. Kicsit szerintem zavarja a levegőt itt. El kéne küldeni, hogy máshol próbálja meg magát. Hát, sajnálom, hogy nem tudtam segíteni. Nem gond. Van olyan feladatunk még, amit be tudunk segíteni, ha már itt vagy. Gépekhez, traktorokhoz kéne menni. Hova kéne menjek? Nézz ki Janékhoz, oda megpróbálod. Rendben. Jó, megpróbálom, igyekszek. Sok szerencsét! Ott Köszönöm ne rasd szépen. így a levegőt.
Jó helyen járok? Legjobb helyen. Gyere nyugodtan. Titeket már láttalak valahol. Igen, örülünk, hogy észrevetted. Azok mások voltunk. Azóta megérkeztek az uniós források. Látom itt azért. Azóta teljes fényűzés. Hát igen. Be is tudjuk mutatni a gépparkot. Nézzük. Kéne segítség. Egy 1000-1500 hektárnyi földet kéne Na, itt megy a munka, haló? Ja, merre munka? Szuper. Velünk annyira ne foglalkozunk. Igen. Csumegyek ők is. Van nagy John Deere-ünk, amivel tudsz menni. Próbálj meg, nézd meg kicsit milyen. Szerintem jó. Nem biztos, hogy így kéne. Van amúgy egy ilyen létra. Ott nézd meg. Hát ez nagyon magas. Fura egy népség vagytok, ti városiak. Hát nekünk mennünk kell, úgyhogy... Akár itt is. Ezt is meg tudod próbálni. De ez sárga. És? Baj van a sárgával? Nem szeretem a sárgákat. Jó, ennek nem jó az XCI, ezen sem tudsz tudni, mert kint még van kombány. Van Belarus, van MTZ, azokból is tudsz választani. Nekünk viszont tényleg dolgunk van, az Agrárminisztériumban kell mindjárt odaérni. Rendben. Olyankor a lányoktól tudsz segítséget kérni. Rendben, megoldok valamit. Rendben. Spórra munka! Bének. Ciao. Lányok! Segítsetek! Valamit elrúgottam. Lányok! Jézus Máriám! Sziasztok! Hát ez balesetveszélyes. Tudsz róla? Hát most már igen. Hú, na azonnal. Segítsetek nekem! Ja, old meg. Felejtsd el azt, hogy te itt vagy a faluba. Nem igazán vették eddig hasznodat. Sajnálom. What, ce s-a întâmplat cu Ada? Segítsetek neki. Úristen! Nagyon nem vagy ehhez hozzászokva. Nem is kell a segítség, mert itt ez balesetveszélyes. Mennyi idő még ez nálad, ez a cserediák dolog? Hát lehet, hogy már átgondolom ezt az Igen. egészet. Lehet nem neked való. Jobb a városi élet, az iskola. Hát, ezt elhiszem. Inkább maradjunk. Bună ziua, Bună ziua, tanárnő! Dar doar am uvit de la tăiar. Da, am venit. Bine a fost, bine a Bine au fost. fost adaptarea fohie. Da. N-am N-am hălădit plăcut așa cu de Adi. mult. N-am hălădit fără tine. Nu. Nu. Am venit înapoi. Da? Și ce ați făcut pe acolo? N-am plăcut, n-am mers munca. Nu mă, dar ce nu ți-a plăcut? Cu ce ați avut probleme? Cu oile, cu capra, toți. Da, tot coaște bai cu animalele astea. Da, am venit, indulok diákigazgatónak. No, dar tanárnő. cu bine te-ai gândit. Segítek a diákoknak No, inkább. hát ez aztán egy jó ötlet. Végül is lehet, hogy így egyszerűbb lesz. Egyszerűbb azért. Most megtapasztaltad, milyen nehéz munka. Így van. Most már másképp fogod tanulni a szimbolizmust. Persze. Na, hai să vedem cine lipsește. Liniște. Bună ziua! A sosit și domnul Ce scuze, Boros. Dar m-am pregătit. Na, hai să vedem cu ce te-ai pregătit. De ce m-ați dus de lângă mult? De ce m-ați dus de acasă? Să fii rămas pe cior la plâc, să fii rămas la coasă. Atunci eu nu mai rătăceam, atâtea că răzeți. Și avea și voi încurtat și plânge mama pe... Binișor. 2. Úristen! Vali vagyok.